Sziasztok! Megnézzük az ikellángokat, hogy mi a helyzet velük, mi a helyzet az ő kapcsolatukban. Talán tudjátok már, akik nézitek, hogy nálam az ikelláng az mindenképpen egy férfi és egy nő kapcsolatáról szól. Felcserélhetitek nyugodtan, de az ő kapcsolatukról szól. Nekem az ideám, az az elgondolásom, hogy az ő kapcsolatuk a lelki fejlődésüknek az a legfontosabb benne, és nem biztos, hogy a földi szerelmüknek a beteljesedése. És ez mindenkinél másképp valósul meg. De akkor most megnézzük, hogy ők hol tartanak ezen az úton, mit lehet róluk tudni. Ez az ikellánk párról, hogy hol tart az ő kapcsolatuk, erre vagyunk kíváncsiak, ez a kérdés. Hol tart az ő kapcsolatuk? Mit lehet róluk tudni az ő kapcsolatáról? Úgy tűnik, hogy a kapcsolatuk egy új szakaszba lép, vagy lépett, vagy hamarosan lépni fog. Méghozzá egy olyan szakaszba, ahol az isteni beavatkozásnak a hatására valami rendkívüli esemény jöhet létre, egy különleges, egy véletlenül adódó beszélgetés, egy olyan kommunikáció, amit nem tervezett el előre senki, de mégis létrejön, mondom, szerintem az égiek közbeavatkozásának. Lehet, hogy pont azért, mert hogy itt a következő szakaszhoz erre van szüksége ennek a párosnak. És akkor megkérdezem, hogy mit jelent itt a gyermek. Mit tudhatunk meg erről? Hát ők egy nagyon szenvedélyes találkozásra vágynak egymással, és lehet, hogy ez létrejön bizonyos esetekben, és ez indítja be ezt az új szakaszt ebben a kapcsolódásban. És akkor megnézzük azt, hogy mit lehet itt tudni az üzenetről, hogy hogyan lesz ez a kommunikáció, mit történik ott, vagy mit tudhatunk meg azzal kapcsolatban. Olyan, mintha lenne egy akadály, vagy lenne egy olyan probléma, aminek a legyőzésében, vagy megszüntetésében kellene beszélniük, és akkor itt lehet egy olyan régi közös ügyük, amit régen együtt intéztek, és most azzal kapcsolatosan valami felmerül valami újra, és erről beszélniük kell, és akkor ez a beszélgetés már elegendő ahhoz, hogy ők ezt a találkozást is mindjárt megbeszéljék, ami aztán egy új stádiumot indít el, vagy pedig lehetséges, hogy csak beszélgetés szintjén mondják el egymásnak azt, hogy mennyire vágyik mind a kettő arra egy ilyen találkozásra, és már ez is elegendő, hogy izzon közöttük újra ez a parázs, ami eddig ott a mélyben parázslott, és akkor a váratlan örömre is kérnék szépen, hogy arról mit tudhatunk meg. Hát egy ajándéktalálkozás lesz, amit az előbb is már mondtam, tehát, hogy az is lehetséges, hogy az egyikük otthonában, de az is lehetséges, hogy csak egy ilyen nagyon, tényleg egy nagyon erős, vagy egy nagyon jelentős találkozás, ajándék értékű találkozás lesz közöttük.
Jó, megnézzük akkor ők hogyan gondolnak egymásra. Pár itt ugye látszott, hogy ha újraindulás lesz, akkor itt hát lesz vagy lehetséges egy nagyon érzéki, szenvedélyes együttlét is. De akkor megkérdezzük, hogy mit gondolnak ők egymásról. Kettőt kérnék szépen arra, hogy mit gondol a nő a férfiről, akit itt nővel jelölök. Ő mit gondol a férfi párjáról, az itt nővel jelölt személy? Mit gondol a férfiről? És mit gondol a férfi a nő párjáról, akit itt férfivel jelölök? Ő mit gondol a férfi a nőről? A nő úgy gondolja, hogy magába fordult a férfi, nem kommunikálnak, ő neki hátat fordított, és nem is akar vele beszélni. De akkor lássuk, hogy mit tudhatunk meg erről. Az özvegyemberre kérlek szépen. Hát igen, azt gondolja a nő, hogy a férfi nagyon bizonytalan, hogy túl sokat agyal, túl sokat gondolkodik, nem tudja, mit akar, nem tudja, hogy mit csináljon, és legalábbis a nő ezt így gondolja a férfi párjáról. A férfi viszont, ha a női párjára gondol, akkor nagyon elbizonytalanodik magában, mert ilyen felemás gondolatai vannak vele kapcsolatosan. Nagyon szeretné, vagy nagyon jó vele, és nagyon nem is akarja. De megkérdezzük a bosszúságot, hogy mit tudhatunk meg róla. És a házra is kérnék szépen, hogy ez miért van itt. Hát a férfi részéről is egy nagyon nagy igény van arra, hogy ők beszéljenek egymással. Ugye a nő azt gondolja, hogy túl sokat agyal a férfi, és a férfi pedig hát valóban túl sokat agyal, hiszen nagyon szeretne beszélni a nőféllel, de nagyon máskor meg nagyon nem tudja, hogy mit akar. Viszont úgy tűnik, hogy az ő elköteleződésével elköteleződésével kapcsolatosan nagy változás ment végbe már, mint a férfiban. Ha az volt a probléma korábban mondjuk esetleg közöttük, hogy nem tudott elköteleződni a férfi a nő felé, akkor lehetséges, hogy ebben történt változás, de az is lehetséges, hogy abban történt változás, hogy mit jelent a férfi számára az elköteleződés, tehát hogy azt értékelte újra magában, azt gondolta át, és ebben történt benne egy jelentős, mondhatnánk, homlok egyenest más gondol, mint korábban, egy ilyen változás, és lehetséges, hogy pontosan ezt a változást szeretné ilyen nagyon lekommunikálni, vagy kikommunikálni a női fél felé, és amikor így, és ezen rengeteget gondolkodik, ezt szeretné. És akkor megnézzük azt, hogy ők hogyan éreznek egymás iránt. Tehát mit érez az ikerlánk női tagja a férfi iránt. Az ikerlánk női tagja, akit itt nővel jelöltem, ő mit érez a férfi iránt? Milyen érzései vannak? 2 lapot kérnék szépen erre. Mit érez a férfi iránt?
és a férfi hogyan érez a nő iránt. Megint kijött az, hogy most így, ahogy sóhajtottam, olyan volt, hogy sajnálja, hogy hátat fordít neki, sajnálja, hogy nem akar vele beszélni, de egyébként nagyon szerencsésnek érzi magát, hogy ismeri a férfit, de ugyanakkor mondom, ez a sajnálatot érzékelem itt most, hogy miért ilyen a helyzet. És akkor megkérdezünk, hogy mit tudhatunk meg az özvegy férfiről, mi az, amit megtudhatunk róla még, hová. És a szerencsére is kérnék szépen. Mert hogy ugye az özvegy férfire kértem, és akkor mi kijött rá, az azt mutatja, hogy a távolság miatt, vagy amiatt, hogy így elfordult, amiatt így nem nagyon működik közöttük a dolog, és távolság lett, vagy a távolság miatt nem nagyon működik a dolog, kinél hogy, tehát melyik volt előbb. Viszont azt is látszik, vagy az is a nő részéről előjön, hogy ő szerencsésnek érzi magát, de ugyanakkor magányosnak is. Viszont az állandóság lapjával ez a magányosság, ezt olyan, mintha ő elfogadta volna, hogy ez tulajdonképpen ez a kapcsolódásukkal együtt jár. Ez nem egy olyan befelé forduló magányosság, mint a férfinál, hanem az ő esetében ez a magányosság, ez az önmunkás. Tehát amikor körülnézek magam körül, magamban is, és megvizsgálom a helyzetet, és látok reményt, látok pozitív lehetőségeket is, és ezt mutatják itt a lapok, hogy ő ilyen módon fordult magába, ilyen módon érzi magát, és ilyen módon jön az, hogy ő önismerettel tölti el mondjuk az idejét, amit így külön töltenek. A férfi esetében viszont azt látjuk, hogy ő egy kincsnek, egy ajándéknak érzi ezt a nőt. Az, hogy vele beszélhet, az, hogy amikor ők kommunikálnak, az maga számára a csoda, mert valószínűleg ők úgy tudnak egymással kommunikálni, ahogy senki mással meg tudnak nyílni, el tudnak egymásnak olyan dolgokat mondani, amit senki másnak nem tudnának, vagy ami esetleg eszükbe sem jutott volna maguktól korábban. Na és pontosan ez a lényege például az ikerláng kapcsolódásnak az én értelmezésem szerint, vagy az én ismereteim szerint, hogy olyan tükröt mutat nekem a másik, egy ikerláng kapcsolódásban, amit senki más nem tud a világon. Csak ő, mert ő pont olyan, mint én vagyok. Pont ugyanazokat az életeseményeket élte végig, ugyanúgy reagált rá, csak ez nem tudatosult benne, vagy én bennem, amit ő elmesél, hanem így, ahogyan meséli egymásnak az életük történetét, így terülnek ki, hogy jaj, tényleg ez történt, és én akkor tényleg azt éreztem, amit te mondasz. És akkor tényleg így volt ez. Tehát ez az ikerláng kapcsolódás, ez egy ilyen rengeteg aha élménnyel párosul, hogy aha, ez tényleg így volt. Vagy amikor én nálam ez volt, akkor itt tényleg én is ezt éreztem, és egy ikerláng kapcsolódásnál ez így sorozatba egymás után jön. És ezt a
ez a két lap, ez valami ilyesmit fejez ki, hogy a férfi az elképzelhető, hogy a különlétük alatt döbben rá erre a sok mindenre, hogy jaj, ő erről is beszélt, és tényleg úgy van. És akkor lehet, hogy ő most kezd így ráébredni ezekre, hogy amikről ők beszélgettek, az mennyire összhangban van azzal, amit ő megtapasztalt, csak ő eddig még nem gondolta így végig. És mondom, az én értelmezésem szerint az Ikellang találkozás vagy kapcsolódásnak pont ez a lényege, hogy ilyen módon kezdi felismerni a tetteit, az életét, a cselekedeteit. És kérünk még azért az ajándékra, hogy mik ezek az események esetleg, amire ő gondol, mit tudhatunk meg erről. És a levélre is kérek. Hát az érzéseiben benne vannak ezek a találkozások, amelyek most nem nagyon működnek, benne vannak azok a mérhetetlenül nagy belső harcai, csatározásai a férfinak, amelyek ott vannak, nem tudja kiűzni magából, nem tudja őket száműzni, nem tud velük semmit sem kezdeni, mert újra és újra előjönnek, ahogy történnek vele a mindennapi dolgok, az élet dolgai, úgy eszmél rá egy-egy ilyen felismerésre, amit az előbb is mondtam, tehát, hogy így úgy tűnik, hogy ő neki pont ilyen időszaka van, amikor ilyen nagy felismerések zúdulnak rá. Ezeket lehet látni például egy horoszkópból is, vagy meg lehet látni, hogy milyenek azok az időpontok, amikor ilyen időszakok jönnek mindenkinek, de az egyénibe. És ezt mondjuk mi isteni időzítésnek, amikor eljön annak az ideje, hogy ő megtalálja, vagy ráeszméljen azokra a dolgokra, amiért ők végül is találkoztak. Tehát a női fél az elkezdte az önmunkát, tulajdonképpen ugyanazt a lelki feladatát csinálja, mint a férfi, csak esetleg lehet, hogy más szinten, vagy más területen, de a férfi ugyanígy önmunkának mondanám ezt a részt, amikor ő ráeszmél arra, hogy tényleg ez így volt, tényleg én is így érzem, és elkezdi magának végre beismerni azokat az érzéseket, gondolatokat, ami korábban nem mert, vagy eszébe sem jutott, hogy ilyenek vannak. Úgy látszik, hogy az érzéseiknél ezek most így kiderülnek, és tulajdonképpen nagyon hálásak is ezért egymásnak, hogy ezt így elindították bennük, mert hogy legalább valahova előbbre, tehát kezdik megérteni az életüket, és ez így nagyon, nagyon örömteli és boldogító érzés tud lenni. Jó, és akkor megnézzük azt, hogy akkor a következő 1-2 hétben hogyan alakul az ő kapcsolatuk, lesz a találkozás, folytatódik-e tovább esetleg ez a felismerések sorozata. Lássuk, hogy hogyan alakul az ő kapcsolatuk az ilyennek, az Ikellángnak a következő 1-2 hétben, hogyan alakul a kapcsolata. Hát megmaradnak, úgy tűnik, ezek a felismerések. Ugyanígy jött ki a férfinál az előbb az érzéseinél. Valószínűleg ez folytatódik náluk, ez az időszak, ez az önmunkás időszak. A találkozásuk az nagyon bizonytalan. Elképzelhetőnek tartom, hogy attól függ ez az, hogy ők
hát úgy mondom, hogy megengedik-e számukra a találkozást, mert azért az, hogy egy ikerpár találkozik, annak is megvan az eleve elrendelt ideje, és az is, hogy amikor szétmennek, és utána, hogy újra mikor találkozhatnak, annak is megvan az eleve elrendelt ideje, ami több időpont tekintetében mondjuk eleve el van határozva, de az, hogy melyiknél fog bekövetkezni, az az ő fejlődésüknek az ütemétől függ, mind a kettőjüknek. Tehát, hogy inkább úgy mondom, hogy nem az van, hogy december 24-én lesz a találkozás, hanem akkor lesz a találkozás, hogyha egyik vagy másik fél eléri ezt a fejlettségi, vagy ezt a lelki fejlődési szintet, vagy azt a lelki fejlődési szintet a másik fél. Tehát, hogy valahogy így tudom ezt így lefordítani, vagy meghatározni, vagy ahogy én látom, hogy így működnek az ikerlánk pároknál a dolgok, tehát, hogy ez az isteni időzítésnek a lényege. És akkor megkérdezem azt, hogy miért bizonytalan a bíróra, hogy mit tudhatunk meg a bíróval kapcsolatosan. Mit tudhatunk meg a bíróval kapcsolatosan? És a vágyra is kérnék szépen. Hát nem sok a remény arra, hogy ez a bizonytalanságból bizonyosság legyen, tehát, hogy bizony-bizony találkoznak ebben a 1-2 hetes periódusban. Nagyon kevés esetben fordulhat ez elő, a többieknél biztosan nem. És akkor a látogatásra is kérnek szépen, hogy ezzel kapcsolatban mit tudhatunk meg. Hát, igen, reménykedni lehet, hogy megtörténik, de igazából nem lehet semmilyen módon befolyásolni, illetve megkérdezem azt, hogy lehet-e valamilyen módon befolyásolni, és akkor most a levélre kérdeznék rá, levélre kérnék szépen arra vonatkozóan lapot, hogy lehet-e valahogy befolyásolni azt, hogy ez a találkozás minél előbb létrejöjjön közöttük. Van-e valami mód arra, hogy ez megtörténjen? Hát ez a 3 lap nekem arról azt mondja, hogy arra gondoljatok, hogy ez a kapcsolat miért jött létre. Hogy ez egy égben köttetett kapcsolat, amelynek célja és feladata van, és a feladatra helyezzétek, tehát a gondolataitoknak a fókuszát magára a kapcsolatnak, az isteni kapcsolatnak a létrejöttére, a miért jött létre, arra helyezzétek. Tehát, hogy a céljára, és ezzel lehet mondjuk befolyásolni. Van, amikor nagyon pontos választ tudnak adni a lapok, és akkor még én magam is meg szoktam letudni, hogy mennyire beszédesen fejezik ki azt, amit akarnak közvetíteni. És én nagyon örülök, hogyha ti meg itt voltatok, és megnéztétek, és annak még jobban, hogyha megírjátok, hogy mit gondoltok. Ha úgy gondoljátok, hogy ti ilyenben vagytok, vagy egyáltalán érdeklődtök ilyen iránt, illetve hogyan lehet önfejlesztést, hogyan lehet magatokat még jobban fejleszteni, mert mondom, tehát itt a fejlődés a lényeg, hogy akkor lehet, vagy akkor van találkozás.
akkor a lenti elérhetőségeken tudtok keresni, és még megjegyezném azt, hogy az önmunka az nem szó szerint ezt jelenti, hogy én egyedül dolgozok, mert nagyon sok technikát ismerek én magam is, és mégis időnként el kell mennem máshoz, mert megakadok, és még én sem tudom, hogy hogyan tudok tovább lépni, mert ugyanilyen ilyen önmunkában vagyok, mint ahogy ti, csak én már mondjuk ott tartok, hogy mástól is segítséget kérek, és úgy gondolom, hogy ez nem szégyen, sőt, a fejlődéshez hozzátartozik. Na de, mindegy. Mindenki eldönti, hogy hogyan gondolja, és azt is, hogy tetszette, és ha igen, akkor lájkoljátok kérlek szépen, vagy ha nem iratkoztatok még fel, akkor léci, iratkozzatok fel a csatornára, és mindenkinek minden jót kívánok ehhez, erőt, kitartást, sziasztok!